Szép jó reggelt mindenkinek. Hétfő van. 9 óra pontosan. Én úton vagyok egy helyre, ami lehet egy későbbi, vagy egy korábbi videóban már ismerős lehet. De nagyon régen voltam itt. Lehet, hogy ismerős maga a neve a naturrezervátumnak, a Tireszta Nemzeti Park, és egyben naturrezervátum is. És oda tartok most, de ez egy másik bejárat, másik rész. Talán az előző videóban lett említve, mondjuk vagy a leírásban le lett írva, hogy 55 000 hektáron fekszik ez a terület, és ez egy másik oldala, másik bejárata ennek a Tireszta Nemzeti Parknak. Viszonylag elég sokat voltam itt, de most más szemszögből is szeretném megmutatni ezt a helyet. Ami engem illet, a héten, a mai naptól elkezdődött a szabadság, és nem terveztem, hogy ilyen gyorsan belevágok a dolgokba, de jó idő van, és akkor elindultam. Igazság szerint nem ide akartam jönni, hanem egy másik helyre, de az a hely nagyon-nagyon messzire kiesik, és nagyon sokat, órákat kell várni a busz csatlakozásra. Úgyhogy most itt lassan megérkezünk a bejárathoz. Tehát 55 000 hektár területnyi részről van szó, és gyakorlatilag ez egy más oldalról közelítem meg most ugyanazt a helyet, és szeretném megmutatni. Úgyhogy nagyon szép hely ez is, bár túl kicsi. Túl kicsi hely. Van egy tó, ami itt előttünk van, és túraútvonalak vannak itt is. Összesen a Tireszta Nemzeti Parkban 55 kilométernyi túraútvonal van, és akik szeretnek túrázni, szeretik a természetet, azok el tudnak menni itt is, vagy más helyeken is lehet túrázni.
Ez egy kiránduló idő lett megint. Ugye ma munkanap van. Ma nem sokan fognak valószínű erre járkálni. Mert azért egy páron biztosan. Június hónapban elkezdődnek a ide-oda való utazgatások, majd nem is most, de ebbe a hónapban, meg jövő hónapban mennek az emberek majd szabadságra. Úgyhogy majd itt is lassan elkezdődik a külföldre való utazgatás. Már aki megteheti persze, mert nem mindenki tud elmenni külföldre, de nagyon sokan el fognak utazni, vagy belföldön fognak nyaralni itthon.
itt hagyták a lábos bogrács, vagy valami. Hát itt lehet grillezni, de talán itt sátorozni nem lehet. Az előző, illetve nem az előző, hanem egyel előtte való videóban, amikor sátoroztunk, az ugyanez a nemzeti park volt, csak egy másik helyen, és ott lehetett sátorozni. De csak kizárólag olyan helyen lehet sátorozni, ahol az fel is van tüntetve. Tüzet gyújtani is csak kizárólag olyan helyen lehet, ahol ez ki van írva. Nagyon védik a természetet, nagyon védik ezeket a helyeket, és mondjuk hát meg is értem, de például kempingezni is, ha valaki el akar menni, ezek a kacsák nagyon aktívak ma. Úgyhogy el lehet menni kempingezni, de 2 napot lehet csak kint tölteni, kempingezni, sátorozni. Ez, hogy miért van így, ezt én nem tudom, de ez valami, talán nem is törvény, de rendeletben benne van, hogy csak 2 éjszakát lehet szabadban kint tölteni. De hát szerintem 2 nap az elég kikapcsolódni, pihenni, attól függ, milyen helyre megy el az ember. De fürdeni se lehet mindenhol, csak is kizárólag kijelölt helyeken lehet fürdeni. Kihelyezik ilyen helyekre a mentő öveket, úgyhogy nem ajánlott olyan helyen úszni, ahol ez nincsen feltüntetve, nincsen kialakítva stég, vagy bármi, ami erre szolgál. A gyerekeknek is le van úgymond kerítve bójákkal a vizem, vagy a legkisebb gyerekeknek is le van kerítve egy bizonyos rész, és ők abban a lekerített részben, hát itt ilyen nincsen. Ugye ez egy Natur nemzeti park, és hát ezt itt nem lehet így fürdeni. Nem messze innen, talán 2-3 kilométer gyalog, nem tudom pontosan, van egy hely, nagyon szép, régebben ott is voltam, 2 tavat összekötöttek, és ilyen vizesés-szerű kis feelinget hoztak ott létre. De itt vannak a tűzifák, és ugye az erre kijelölt részen lehet csak is kizárólag tüzet gyújtani, ott, ahol az előbb is voltam. Ezen az úton, hogyha végig mennék, de hát nem megyek végig, akkor lehet eljutni Nyforsz, a helynek a neve, ahol ezt a 2 tavat összekötötték, és nagyon sokan járnak oda. Talán lehet ott az, hogy honnan szednek csónakot, kajakot vagy kenut, azt nem tudom, de lehet csónakot is beszerezni,
már akinek van persze. De hát mondjuk felfújhatót is lehet venni, már nem is annyira drágák, de ott szoktak evezni is, és van, hogy áteveznek ide erre a részre. Ugye ahol most vagyok, ez a Tireszta Nemzeti Parknak a egyik része, ahol talán egy 3-4 kilométerre van úgymond az a település, az a hely, ahonnan én jöttem ide. Viszonylag elég közel van a lakott terület. Lassan indulok is vissza. Ez, mondtam, olyan túl sok látnivaló, itt ugye ez volt a tó, meg túraútvonalak vannak, de hát azokat nem tudom bemutatni, mert hát ez is az, ahol most megyek, vagy most vagyok, csak iszonyatosan hosszúak, és különböző helyekre visznek el. 55 kilométernyi túraútvonal az nagyon sok. És ember legyen a talpán, aki ezt bejárja, de hát biztos van ilyen, vagy volt már olyan, aki ezt bejárta. Úgyhogy lassan sétálok vissza a buszmegállóhoz, illetve hát most megyek vissza. Úgyhogy gondolkoztam, hogy kijöjjek, vagy ne jöjjek, de hát úgy voltam, hogy bár még ez csak az első nap a szabadságból, de jó idő van, és üdvözlünk a Tireszta Nemzeti Parkban, és ugye itt van Svédországnak ez a jellegzetes jávorszarvas, mint nagyon-nagyon védenek. Azt nem tudom, hogy pont itt van-e, de lehet, hogy őzek talán vannak. Én még megmondom őszintén, egyszer láttam, mióta itt vagyok Svédországban, egyszer láttam jávorszarvast évekkel ezelőtt. Valahogy bekeveredett oda, ahol lakunk, és reggel mentem ki a házból, és néztem, hogy mondom, mi az a nagy akármi, és hát egy jávorszarvas volt. De amilyen csöndbe ott legelészett, olyan csöndbe el is ment. És olyan gyorsan. Úgyhogy szépen ballagok visszafele. Ez az a híd, amin keresztül jöttem. Itt is kacsák vannak általában. Hébe-hóba egy ember is feltűnik. Erre egyetlen egyszer voltam. Ez egy túra útvonal, és én úgy emlékszem, hogy hát én most nem fogok ezen végigmenni, de úgy emlékszem, hogy ez körbe megy. Itt elkanyarodik jobbkész fele, és gyakorlatilag ugyanoda vezet vissza, ahonnan elindultam, csak egy kicsit visszább az erdőbe. És aztán majd egy tisztásra kijut az ember, és onnan bicikli, illetve gyalogúton lehet tovább menni vissza a lakott terület felé. Nagyon sokan járnak erre futni, tehát nagyon sokat futnak, nagyon sokan futnak, nagyon sokan bicikliznek, főleg most, hogy jó idő van. Vannak ugye a szabadtéri strandok, ahol
nem kell fizetni. Kimegy az ember egy adott helyre, és akkor ott a homokba leteszi a cuccát, és tud fürdeni. De vannak szerintem fizetős fürdők is, ahol le is van kerítve. Lehet, hogy még a parkolásért is fizetni kell, ezt nem tudom, de lényeg az, hogy ez a kétfajta fürdő. Vannak kemping helyek is, ahol sátorral is, meg autóval is el lehet menni, és akkor egy zárt területre bemennek, és ott kempingeznek, lakóautóba, sátorokkal is lehet. De viszont van a másik, amit én jobban szeretek, az a vadkemping, amikor az ember kinéz egy helyet, és akkor elmegy, mint ahogy egy-két videóval ezelőtt is elmentünk, az egy vadkemping volt, ott többen is voltak, de az egy forgalmas hely volt. Én szeretem a csöndes, nyugodt helyeket, ahol kevesen vannak. De ugye ez a vadkempinges része, ez amikor kimegyek egy tó mellé, ahol ki van jelölve, hogy lehet fürdeni, és akkor ott lehet sátorozni, sátort felállítani, lehet fürdeni, és az ember jól tudja magát érezni. Úgyhogy hát ez a videó, ez ennyi volt. Köszönöm, hogyha megnézitek. Még jobban fogok örülni, hogyha lájkoljátok és feliratkoztok a csatornára. És köszönöm a eddigi megnézéseket, akik megnézték a videókat. Nagyon hálás vagyok minden egyes megnézett videóért. Nagyon köszönöm azoknak, akik lájkoltak, és hogyha szeretnéd nyomon követni, hogy hol, merre járok, akkor iratkozz fel a csatornára. Sziasztok!